Szép jó napot, vagy reggelt, vagy estét, teljesen mindegy, hogy hol tartózkodó ezen a gyönyörű bolygón. Isten áldjon mindenkit, aki itt van ma velem, Plantak Ilce vagyok, és hát múlt héten nem jelentkeztem, mert intéznivaló dolgaim voltak, meg nem is volt olyan fontos hír, ugye, ami megjelent a kriptovilágba, de hát látom, hogy a múltkori videóm azért megint elnyerte a legtöbb ember tetszését, tehát azt tudom, hogy soha nem fogok tudni mindenkinek megfelelni, de azért csak megmutatom a pozitív embereknek is, meg azokkal is, akik nem értenek velem egyet. Ha vannak többen, akkor nyugodtan jelezzék, hogy azért ez egy egészen jó átlag, hogy 5000 ember megnézi a videóimat, és ebből majdnem 10%-a az, akinek tetszik, amit csinálok, és hát most itt éppen egy ember úgy látszik, hogy csak nem értett velem egyet. De hát ez így normális, nem lehet mindenkinek megfelelni, meg egyértelmű, hogy vannak másfajta gondolkodások is, és másból is lehet meggazdagodni, mással is lehet pénzt keresni, nem csak a kriptó létezik a világon. Ugye én amikor elkezdtem ezt majdnem lassan 10 éve ezelőtt, nekem az volt a célom igazából, hogy minél több ember lásson egy új fajta lehetőséget, és időbe igazából, hogy mindenki előtt. És ugye többször is az évek során mondtam nektek, hogy mindaddig, amíg úgy látom, hogy még az emberek akár kisebb összeggel is még mindig meg tudnak gazdagodni a kriptóból, addig én csinálni fogom a videókat. Amikor már azokat a szinteket el fogjuk érni, amit én a jövőben remélem, hogy el fogjuk érni, ahol már nem igazán van erre lehetőség, akkor lesz az a pillanat, amikor én nyugdíjba vonulok, és legalábbis a kriptó videókkal, és hát lehet, hogy elektromos autók, lehet, hogy motivációs videók, nem tudom, mit fogok csinálni, vagy semmiet. Az biztos, hogy tudom, hogy sokat fogunk utazni a feleségemmel, már most is utazunk. Jövő hétvégén megyünk Antaliába, Törökországban még nem voltam soha ott, úgyhogy egy újabb kirándulás. Ezen a hétvégén megyünk bátyámékkal Szlovákiába. Úgyhogy vágjunk neki a kriptónak, mert igazából, ha most visszaemlékszek ugye arra, hogy miket mondtam annak idején, bárki vissza tudja nézni a videókat, én már itt rég mondtam, hogy szerintem itt az alja, ugye itt december, január környékén, amikor már ugye volt olyan nap is, amikor 15 000, azt hiszem 500-ra lement, tehát itt körülbelül 16-7 ezer dolláron nagyon sokan kérdezték, hogy mi van, hogy van, hát én akkor már újra vásároltam egy jó pár coint és altcoint, tehát ugye bitcoint és altcoint is, és azért egy pár hónappal ezelőtt is, ugye amikor itt ilyen körülbelül 20 000 környékén voltunk, ugye én azt mondtam, hogy én azt gondolom, hogy júniusban 40 000 lesz a bitcoin. Hát nem lett igazam. Nem lett igazam, mert 31 000 most, és ugye július már eltelt, tehát nem érte el a 40 000-et, de azt is tudjátok nagyon jó, hogy évek óta azt mondom, hogy itt a bitcoinnál soha nem a rövid táv a lényeg, hanem mindig a hosszú táv, és hogy a bitcoin eddig minden fajta befektetést megvert. Tehát mindent. És nézzük ezt az évet, ez most ugye január 1-től van, nézzétek meg, 88%-a. Tehát mutassatok valami mást, ami ebben az évben 88%-ot csinált, tehát messze felülmúlja a S&P 500-ast, a bármilyen részvényt, de akár a Tesla részvényeket is. Tehát elég jó a dolog.
ami az árfolyamat illeti, és azért örülök ma, mert tegnap valami olyan elhangzott a világban, ami, hogyha te a kriptovilágban benne vagy, akkor neked mindenféleképpen erre figyelned kell. Tehát ezt nem szabad figyelmen kívül hagyni, akár még táborba tartozó, azokba, akik azt gondolják, hogy ez egy hülyeség, ez egy soha nem fog elterjedni, és azok táborába is, akik már az idén várják $1 millió. Tehát mindegy, melyik táborba tartozó. Egy dolog nagyon fontos ugye a kriptovilágban az, hogy mindenféleképpen tanuljál róla. Tehát meg kell nézni azt, hogyha nagyon gazdag emberek és nagyon befolyásos emberek ugye folyamatosan foglalkoznak a bitcoinnal, akkor miért van ez? Tehát miért kell ezzel foglalkozni? Mi az, amit te nem tudsz róla, amit ők tudnak? És ugye elég sok hír volt ugye az utóbbi időben a médiában a BlackRockról és a Larry Finkről, ugye, aki a BlackRocknak, ami ugye a világ a legnagyobb pénzkezelője, tehát több mint $10 billió, ugye, hát azt nem tudom, hogy kéne magyarul kimondani, magyar pénzben nem is lehetne kimondani, már kvadrillió forintok lennének. Ilyen, ugye $1 billió az 1000 milliárd dollár. Ugye, akkor képzeljétek el, hogy 10 000 milliárd dollárt kezelnek. És egy nagyon jó kis videót csinált a Dan, ugye ismeritek őt már, én nagyon szeretem, mert ő pontosan egy ilyen földhöz ragadt ember, szereti a kriptót, befektetett a kriptóba, de soha nem hype-ol, soha nem tehát mindig próbálja logikusan levezetni a dolgokat, kapcsolatba lépni azoknak a cégeknek a tulajdonosaival, akik bármit is csinálnak a kriptovilágba, és elég sokat adok a szavára, úgyhogy itt most egy rövid fordítás lesz, egy pár perc, és nézzétek meg, hogy tulajdonképpen mi történt, ha jól tudom, tegnap. Ugye ez egy elég új videó, úgyhogy hát nézzük. I gotta tell you, I'm not usually super bullish or an excitable person. Tehát én nem vagyok általában egy olyan személy, amely túl bika gondolkodású, vagy bármilyen ilyen, tehát bármilyen túl hype-oló típus. But today's little video clip we're going to take a look at with BlackRock CEO Larry. De ma meg fogok mutatni nektek egy videoklippet, ugye, ahol a BlackRocknak az igazgatója beszél. Makes me pretty darn bullish. Ettől a kijelentéstől, hát igenis nagyon azt gondolom, hogy ez egy bika hír. And you've probably already seen this clip circulating around. It's been quite the talk today. És ugye, mielőtt még ezt elmondom, hát elég sokan beszélgetnek ugye erről. And if you're unfamiliar, this is BlackRock CEO. És ugye, mielőtt még elmondanám, hogy mit mond, ugye, ha megnézitek, igen, ő lenne a BlackRocknak az igazgatója. Larry Fink, yes, that is. Tehát Larry Finknek hívják. That BlackRock that is going for a Bitcoin ETF. Igen, ugyanaz a BlackRock nevezetű alapkezelő, amely most beadta a kérvényt ugye egy Bitcoin ETF engedélyre. And what's amazing to me, first is just the amount of 180 Larry has done. És engem csak azt furcsálom, hogy mi az a dolog, ami a szószoros értelemben 180 fokkal megváltoztatta az ő véleményét. Mert azért gondoljatok bele, hogy még nemrég
mondjuk rá, hát az a nemrég az 6 évvel ezelőtt volt, tehát október 13-án 2017-ben, tehát a Larry Fink a bitcoint tulajdonképpen egy pénzmosási indexnek nevezte. 17, Larry Fink called Bitcoin an index of money laundering. And what is amazing, more so, És ami még elképesztőbb per pillanat, is that BlackRock is filing for a Bitcoin spot ETF. az, hogy ugye a Bitcoin spot ETF engedélyt kérte a BlackRock. But different than futures. And És azt tudnotok kell, hogy teljesen más, mint a futures ETF, spot ETF, you actually have to buy the underlying asset. mert a spot ETF-nél neked meg kell valóságban venned a bitcoin. In futures, you don't have to do that. And of course, Tehát a futureseknél nem kell, ott csak egy indexről beszél, a jövőbeli árról, amit ugye dollárba, vagy euróba, vagy akár forintba is lehet megnevezni. you can short and do whatever you want to do. With BlackRock, not only do they file, but then you've had also other ones that have come behind them. És ugye persze nem csak a BlackRock, azért ő utánuk azért elég nagy pénzügyi intézetek ugyanúgy engedélyt kértek. Fidelity, Valkyrie, Fidelity, Valkyrie, and ARK, and a host ARK of other Investments. ones. And they've had to do some little rearranging of the wording and who will be the custody. És ugye át kellett alakítani egy kicsit a szavakat ugye ebbe az engedélybe, It's going to be Coinbase, which I find quite odd. és ugye ráadásul a BlackRocknak a ETF-nek a segéd cége a kriptovilágból az a Coinbase lesz, ugye ismeritek a Coinbase-t, akit tulajdonképpen a SEC beperelt, tehát elég érdekes dolgok ezek. Odd because Coinbase is at odds right now with the SEC. But it's amazing to me that Larry gets up and goes on national publication. És ugye ami a legérdekesebb számomra, nem az, hogy csak a saját befektetőinek, vagy a cégen belül csinált valamit, hanem kiment a nyilvános, ugye fősodor Média TV csatornára, On a news channel such as Fox Business. Egy tulajdonképpen hírcsatornáról, ami ugye ebben az esetben a Fox Business csatorna. And says this exact phrase on Bitcoin. So, és pontosan elmondta ezt, és nagyon figyeljetek, hogy mit mondott a Bitcoinról. Just take a listen. And also I do believe Tehát én azt hiszem, role of crypto is it's digitizing gold. Maga a kriptovilág az, hogy digitalizáljuk az aranyat. In many ways, instead of investing in gold as Tehát ahelyett, hogy most már aranyba fektetnénk be a pénzünket, a hedge against inflation, amely mindig ugye egy hedge volt, tehát egy védelem a infláció ellen, hedge against the onerous problems of any one country, or ami bármilyen országnak a problémájai előjöttnek, ugye általában abban az országba okos aranyba tenni a pénzedet, mondjuk rá egy török lira, vagy egy venezuelai bolivár, hát nem igazán érdemes benne tartani a pénzedet, tehát ugye érdemesebb aranyban, és figyeljétek, mit mond tovább. Or the devaluation of your currency. Tehát ugye mi van akkor, hogyha a pénzed devaluációja történik, tehát magyarul elértéktelenedése. Whatever country you're in. Teljesen mindegy, melyik országban élsz. Let's be clear, Bitcoin. Tehát legyünk akkor tisztában ezzel, a Bitcoin is an international asset. Egy nemzetközi értékeszköz. Tehát assetet mondott, ugye ez egy értékeszköz. It's not based on any one currency. Nincs semmilyen pénzre, tehát fiat pénznek az alapjához kötve. And so it can represent an asset. Tehát képes arra, hogy egy olyan értékeszközöt képviseljen, people can play as an alternative, amelyek az emberek mint egy alternatíva használhatnak az infláció ellen, tehát a hedge ellen. I would call the foundation of BlackRock is about a alapköve a BlackRock
cégnek a remény. Hope. You invest for retirement Te azért fektetsz be, mert reménykedsz, hogy amikor elmész nyugdíjba, because you believe tomorrow is better hogy a jövő, a holnap, az jobb lesz, mint a ma. than today. Have you ever seen a CEO look so happy? Azt mondja, láttatok-e valaha egy cég igazgatót ilyen boldogan nyilatkozni, After turning a 180 on his original stance, to me, amely 180 fokkal megfordult attól, amit beszélt annak idején a bitcoinról. Itt megállok egy kicsit, lehet, hogy elkezd felfogni. Tehát, ugye, én mindig azt mondom, hogyha ugye van az a kép, hogyha egy órát tanulmányozod a bitcoint, akkor az egy átverés, az egy scam, az egy pilotajáték. 10 óráig, ha elkezded tanulmányozni, elkezdesz gondolkodni azon, hogy mennyit kellene venni, 100 óra után már minden vagyonodat belerakod. Tehát lehet, hogy ő is a 100 óránál tart, vagy akár netán többnél. I have to tell you, I'm not too convinced that this ETF is going to be approved. Could be wrong. Hope I'm wrong, but it doesn't matter. Tehát ő azt mondja, én nem tudom, hogy majd engedélyezni fogják ezt az ETF-et, vagy nem fogják engedélyezni, de teljesen lényegtelen. It doesn't matter because the largest hedge fund, És ez azért lényegtelen, mert a világ legnagyobb the alapkezelője, largest asset manager that is out there, és a fő menedzsere, ugye az összes pénznek, which is BlackRock, with its 9 trillion plus assets under amely 9 plusz billió, ugye már 10 billiónál tart, management, just came out and let everybody globally know és kimondja nyilvánosan, hogy mindenki globálisan tudjon erről, exactly how big Bitcoin hogy milyen nagy lehet a bitcoin a jövőben. actually is and where things are Vagyis most is milyen nagy. Mert hát ugye kijelentette, hogy nemzetközi, és nincs semmilyen fiat pénzhez kötve. going. So to me, again, I'm not usually majorly bullish, but Úgyhogy számomra én soha nem szoktam hype-ba esni, hogy én nagyon bikás vagyok ugye a bitcoinnal kapcsolatban, de ez most nagyon you can't az. get much more bullish than that. Let me just think about that in the comment section. And to me, it's also interesting, the timing. És számomra nagyon fontos az időzítés is. You can take a look right now. That I don't Nézzük meg pár pillanat ugye, hogy mi know if van. you knew this, but the top performing assets in 2020 Nézzétek meg, pillanatnyilag 2023-ban én már az elején mutattam a grafikont, a legjobban teljesítő értékeszközök. 23. Number one is Bitcoin. Hát és az első helyen van a bitcoin, mert ugye több mint 80%, hát én mutattam itt, már ugye ez január 1-től van, per pillanat 88,36%-on van. Next one is information tech. Nasdaq Utána a technológia, információs technológia Nasdaq, Tech's up 38%. 38%, kommunikációs szolgáltatások 36, stb. Discretionary Russell 27%. The worst is crude oil down A legrosszabb ugye az olaj, az mínusz 12%-ban van, energia 9%-ban, szolgáltatások 5%-ban, energy down 9, utilities down 5. financials, tehát a pénzügyi szolgáltatások mínuszban vannak 3%-ban. But when I took a look at this, I'm like, is that true? Are we really up 80%? És akkor néztem ezt, és nem akartam elhinni, hogy valójában 80% pluszban Here vagyok. it just, time goes by so fast. Hú, de gyorsan múlik az Took idő. a look at it, and this is from January 1st, 2023. És itt van a when grafikon, we igen. launched this year. 16.600 volt. 16,674. And now, of course, we're roughly almost at 31,000. So, yeah, we're doing pretty miraculous. Úgyhogy elég jól teljesít a Not bitcoin. miraculous, doing pretty darn good. So, again, I think it's just interesting timing that everybody kind of just sees it like, hey, this asset really is crushing it right now. Hát lehet, hogy valójában egyre több ember nézi, és figyeli, hogy hoppá, hát ez az értékeszköz eddig mindent megver. And I got to tell you, as time moves on, even though we're up 80%, Bitcoin, the white paper was in 2008, Genesis És azt mondja, hogy annak ellenére, hogy ilyen jól teljesít,
ahogy menni fogunk, és az idő múlani fog, egyre több ember erre rá fog ébredni. There's still going to be people that are going to say, you know, it's just a tulip bubble. És mindig lesznek emberek, akik azt mondják erre, hát ez csak egy buborék. And those people are moronic. De sajnos azoknak azt kell mondanom, hogy hülyék. Tehát ezt nem én mondom, ő mondta ki, jó? Because I don't know if you know about this, but tulipmania only lasted a maximum of 3 years. So tehát egy tulipmánia, ugye, ami annak idején emlékeztek, ugye Hollandiában volt, az maximum 3 évig tarthat. There comes a point when you have to really think to yourself, why don't I understand Bitcoin? Mert eljön az a pont, amikor el kell gondolkodnod azon, és megkérdezned magadtól, hogy miért nem értem én a bitcoin. What does everybody know that I don't know? Mit tudnak mások, amit én nem tudok? And maybe how should I get on board? És lehet, hogy azt is meg kéne tanulnod, hogy hogyan tudnál erre a hajóra vagy a vonatra felszállni. That's what we have for that piece. And then also, I don't know if you knew this, but Bitcoin is no longer correlated to US stocks. És nem tudom, tudjátok-e, de a bitcoin már nincsen kötve az amerikai részvénypiachoz. Azt tudjátok, mindig úgy volt, hogy a részvénypiac megy föl, bitcoin megy föl, részvénypiac le, bitcoin le. Már nem követi a mozgást. Itt is van. Úgyhogy ha 90 napos korrelációt nézik, azt mondja a bitcoin a Nasdaqot az S&P 500-zal, akkor a legkisebb szinten, amit figyelünk egészen július 2021-ig, tehát visszamenőleg 2 évre. Ami azt jelenti, hogy kialakult már egy egyéni mozgás, egy egyéni erő tulajdonképpen a kriptovilágban, amely a kriptopiacot mozgatja. És emlékeztek, annak idején sokszor beszéltem erről, hogy el fog jönni az az idő. Hát eljött. Tehát megtörtént lassan, de biztosan, és én azt gondolom, hogy még mindig hatalmas emelkedés előtt állhat az egész kriptópiac, tehát nem csak a bitcoin. Persze a bitcoin a fő coin, amire neked is alapítanod kéne, hogyha ugye ebbe a kriptovilágba beszállsz, úgymond, ha hedge-ként akarod használni az infláció és a emelkedő árakra, akkor a kriptoportfóliódnak a legnagyobb részét bitcoinnak kéne lennie. Én bányászom, nagyon meg vagyok elégedve a liquiddel, fenomenális. Múltkor kikértem, ugye körülbelül egy 2 órán belül ott volt a tárcámon a bitcoin. Szépen, gyönyörűen bányászik, NFT-ként csak pár gombot kell nyomnom, kikérni, az viszontlátásra semmi dolgom nincsen vele. 4 évig fog bányászni nekem. Például én azt a lehetőséget is azt mondom, hogy az embereknek kutatni kell, nem azt mondom, hogy pontosan azt kell. Ha te rendelkezel rengeteg napelemmel, és nem tudod, hogy mit csinálja az árammal, meg nem sajnálsz, meg nem, tehát kockáztatni mersz arra, hogy vásároljál berendezést, mert ugye azért ASIC minereket meg kell venni, és ha nem a legújabb technológiával teszed ezt, akkor lehet, hogy te nem fogsz tudni annyit bányászni, mint mások. Tehát ugye mindig tartanod kell a lépést a legújabb technológiával, akkor csinálhatod egyedül is, ha te nem bízol senki másban. Ami nagyon fontos, hogy ilyenkor mindig előveszem a Michael Saylort, mert neki vannak a világon szerintem a legjobb gondolatai arról, hogy mi az, amikor az ember valami új dologot lát, és van egy víziója arról, hogy a jövőben mi fog történni. Ezért őt is fordítanám így most a végére ennek a videónak. És akkor a végén lesz egy bejelentésem, remélem, hogy nem fogom elfelejteni. De
most mindenféleképpen figyeljetek arra, hogy mit mond Michael Saylor. If I buy a city block in Manhattan, it's kind of Tehát, hogyha- intuitive that over Tehát, hogyha veszek egy teljes blokkot, épületblokkot Manhattanbe, for 200 years, the value of that city block will go up. tehát lehet azt gondolni, vagy megjósolni, hogy ennek az egész városblokknak az értéke a következő 200 évben menni fog fölfele. And if more people move in Manhattan, it will go up. Mert minél több ember oda beköltözik, annál jobban fog emelkedni az ár. And so the positives are people move in the city, and Tehát a pozitív ennek a gondolkodásnak az, hogy az emberek a vidékről beköltöznek a got a városba, share of the economic activity of the city. és erős az ekonomiai aktivitás ugye a The városban. negatives are it's going to get taxed by the mayor of Manhattan. Mi a negatív dolga? Az, hogy meg fognak adóztatni ki, hát a Manhattannek a polgármestere. There's going to be zoning regulation Lesznek bizonyos regulációk, zoningok, by the neighborhood zoning board. tehát a szomszéd zóna ilyen szabályok, It's going to get potentially taxed by the state of New York. több mint valószínű meg fog adóztatni nem csak a Manhattan polgármestere, hanem a New York állam is. It might be the politician decides they really want to build Central Park on my Lehet, hogy egy politikus úgy dönt, hogy éppen ott azon a részen egy Central Park félét akar block of építeni, land, and they just take it from me, és egyszerűen csak elveszik tőled, and they pay me, sub-market, or maybe they want to turn my land into an airport, or vagy mit tudom, hogy lehet, hogy repteret akarnak éppen oda építeni, into a port. So vagy kikötőt, you own property. It sounds tehát igen, birtoklod azt a ingatlan, really good, but és jólnak hangzik a you dolog, have to fight to maintain that property. de folyamatosan harcolnod kell, hogy fenntartási költségeket fizessék Over 100 years, egy 100 éven keresztül. and your children's children will have to fight to maintain. És még a gyerekeid és a gyerekeidnek a gyerekeinek is harcolnia kell majd azért az ingatlan és azért a területért. So, if I took $1 million of economic value, Hogyha én most fogok egy $1 millió gazdasági értéket in 100 years ago, and egy 100 éve ezelőtti I időszakban, held it in dollars, és ezt mind folyamatosan csak dollárba tartottam volna, the US dollar is expanding about 7% a year for tehát ugye azt tudni kell, hogy az amerikai dollár évente átlagban 7%-a növekszik, tehát ugye a mennyisége a the dollárnak past 100 years. a elmúlt 100 évben. So Yeah. if you do the math, you find Tehát, hogyha a matekot előveszed és elkezdesz you számolni, lose 99% akkor rá fogsz jönni, hogy elveszítetted 99%-át of the economic value az a gazdasági értéknek annak az $1 millió. in cash. And that's why nobody in their right mind would put $1 million Ezért senki józan eszű ember soha nem rakna be $1 millió cash in a box egy dobozba, and put a time lock on it. és rátenne egy időzítő zárat arra a And dobozra, in the year 2120, expect és elvárná azt, hogy 2120-ban great grandchildren to az ő unokájai open the box and for it to be worth ki fogják nyitni ezt a dobozt, anything. It will be Sure. worth és hogy ők majd gazdagok lesznek, mert nem fog érni nothing. semmit. So when you think about these things, Amikor ezeken elgondolkodol, you realize that gold doesn't really hold economic energy great. akkor rájössz, hogy az arany sem tartja meg ezt az ekonomiai energiát. It just happens to be the best portable non-sovereign Eddig csak az volt a legjobb hordozható és nem szuverén way to move módja, energy around. hogy az energiát mozgassad a Things that világban. hold their value for a long time, És megtartja az értékét hosszú időn like keresztül. soccer teams or football Mint mondjuk rá egy foci csapat, teams, maybe.
Well, they have cultural risk. Will people still De ott meg viszont ott van a kulturális want to rizikó. watch football and soccer Lehet, hogy az emberek nem fogják nézni a focit a in jövőben, 100 years? 100 év múlva. And they're not so portable, and they're very És nem igazán mozdítható ugye az a értékeszköz. political. Instead of És eléggé politikusak is. buying the Fontainebleau Hotel, which is a nice hotel, És ahelyett, hogy találná egy gyönyörű, szép hotelt, ami valóban szép, worth whatever billions in Miami, ami ér milliárdokat ugye Miami strandján, instead of buying the equivalent amount of Bitcoin, akkor ugyanabban az értékben vásárolsz if you bitcoint, bought the Bitcoin, mert hogyha azt you can move megvásárolod, that to any city in the world azt elbírod mozdítani bármelyik városba a every világon, hour of the day, bármelyik órában a napban, compose it, decompose bírod tárolni, it, elküldeni, recompose it, dematerialize. materializálni, When there's a nasty tax on it, you can just amikor valami olyan országban vagy, ahol durva adót kivetnek a move bitcoinra, yourself to a different csak elmozdítod magadat egy jurisdiction másik where there's a better országba, tax treatment. ahol sokkal jobbak az adózási körülmények. And if you think of it like that, És then hogyha erről így gondolkodol, it's a multi-hundred trillion dollar asset. ez egy multi 100 billió Asset class. dollár értékeszköz. So at 10 trillion, it's 500,000. Tehát körülbelül 10 billió dollárnál a bitcoin értéke olyan fél millió dollár Then at lesz, 100 trillion, it's 100 billió dollárnál so- már 5 millió dollárt fog érni egy I bitcoin. think, we're marching toward $10 trillion. És én azt gondolom, hogy már eléggé szépen menetelünk per pillanat ugye a 10 billió dollár Which is, sorry, $10 kapitalizációhoz, million a coin. és a 10 millió dollár per egy bitcoin. Which is why Bitcoin enthusiasts see it's just a very great long-term store of value. Ami a bitcoin entuziasta, tehát olyan embereknél, akik hisznek a bitcoinba, csak egyetlen egy dolgot jelent, hosszú távú értéket megőrizni, és inkább nem csak megőrizni, hanem egyre többet fog érni. And it's a great investment idea És egy nagyon jó befektetési ötlet. because it meets the needs of 8 billion people. Mert a 8 milliárd embernek az igényeit fogja When you think kielégíteni. of it as digital gold, Hogyha elkezdesz gondolkodni a bitcoinról, mint a digitális then aranyról, it should replace gold. Gold's worth akkor egyértelmű, hogy le fogja váltani az $10 aranyat, trillion, and that takes mert a arany per pillanat 10 billió dollár az értéke az összaranynak a földön. Bitcoin to 500,000. But when you think of it as digital property, like De amikor már elkezdesz gondolkodni a bitcoinról, mint egy digitális ingatlan, replacing buildings amely már le fogja váltani az épületeket, and land földet, and other long storeholds of wealth, vagy bármilyen más hosszú távon tartó értékeket, then you're up by a factor of 20 or 30 akkor te egy 20-as, 30 faktorra még megbírod szorozni from azt there. az I mean, it összeget. should not be. It's much better than digital gold because Tehát sokkal jobb, mint a digitális I can arany, move Bitcoin at the speed of light, and I can mert ugye a bitcoint el tudod küldeni program fénysebességgel, it to 1 million transactions. és be tudod programozni arra is, hogy 1 millió tranzakció per órára működjön egy iPhone-on, Website, you can't do that with vagy egy weboldalon, gold. So azt te az aranya nem tudod it's got megtenni. more utility than gold. Úgyhogy sokkal nagyobb lesz a felhasználása az aranya Which szemben, means it's probably worth 20 or 30 trillion ami azt jelenti, hogy 20-30 if billió it just dollár replaces the gold. csak a puszta tény, hogy az aranyat leváltsa. Digital monopolies, the Apple, the Google, Tehát a digitális monopóliumok, mint az Apple cég, vagy a Google, the YouTube, the A YouTube. Facebook, vagy a Facebook, these things, The MicroStrategy. we thought that we were late to them, but the truth mi azt gondoltuk annak idején, is hogy Google would have been a lekéstünk good róla, idea to invest in,
all the way De up a to Google-be még mindig jó ötlet volt betenni a like a pénzedet, few months ago. még pár hónap ezelőtt is. Apple and Google, probably more powerful than most nation states. A Apple és a Google sokkal nagyobb hatalmuk van, mint bizonyos államoknak a világon. Same with Microsoft. És ugyanez van a We thought Microsoft-tal is. Microsoft, we understood that one, and Microsoft got more powerful in the past 24 months. Az utolsó 24 hónapban még a Microsoft értéke is hatalmasat Bitcoin emelkedett. represents a paradigm shift. Tehát a Bitcoin az egy paradigmaváltást It's képvisel. the digital transformation of Ez egy digitális transformáció a pénznek, az and ingatlannak energy. és az energiának. And paradigm shifts És az ilyen are so paradigmaváltások profound that you're staring annyira finomak, at them and you don't realize hogy sokszor nézel rájuk, és they nem took place because fogod your föl, hogy azok milyen worldview is változást fognak hozni constructed based a upon a világba. bunch of assumptions that you've always taken for granted. És csak is olyan feltételezésekkel, amire te ilyen készpénznek veszed. Cash trash. Ray Dalio Tehát a Ray Dalio ki is írta sokszor, hogy a pénz az szemét. says that is generating 0% interest. Tehát ugye semmi hozammá nincs The money rajta. supply expanded by 20% a year for the past. És most az utóbbi időben nem 7%-kal növekszik ugye a pénzexpanzió, hanem 2 20%-kal. years. You can see it in U.S. single-family homes, which Tehát lehet látni, hogy a sima ingatlanok shot Amerikában up 40% in price. fölmentek 40%-ot árban. And so if the money's being devalued 20% Tehát, hogyha éves szinten a pénzedet leértékelik a year and you're 20%-kal, generating 0% interest, you got a és nulla hozamod van negative rajta, real yield of minus 20%. tehát akkor ott van egy mínusz 20%-os hozamod, And I did the math in my head and I és én csináltam egy matekot a fejemben, concluded that pretty much the $500 million in és rájöttem, hogy az 500 millió purchasing dollár power would be cut into $250 million. vásárlóerő, ami nekem a számlámon van, az le fog feleződni Purchasing power in a vásárlási erőbe 36 to 48 months. 36-48 hónap alatt. I could use cash to pay my employees, but Oké, muszáj használnom a készpénzt, hogy ugye fizessem a dolgozókat a cégnél, ultimately we were sitting and mired, and so de ott ültünk, és csak néztünk, ugye, hogy tulajdonképpen a pénzünknek az értéke el fog menni. that doesn't work. And so És az nem in működik. that situation, we decided we should do something transformational. És ebbe a pillanatban döntöttünk, hogy csinálunk valami olyat, ami teljes transformációt fog okozni. And and if you went to a Harvard B School class and És hogyha te Harvardon mentél egy B tagozatú corporate iskolába, strategy said, what are you going to do? és amikor megkérdezik tőled, hogy te mit tennél, The investors want the cash back. a befektetők akarják vissza a készpénzüket, You can't generate a yield on the cash. és nem tudsz generálni profitot magán a pénzen. The company needs to grow. A cégnek ugye szüksége van, hogy növekedjen, Well, the answer is you do a transformational acquisition. tehát ilyenkor egy transformációs akvizíciót, tehát ugye So if I csinálsz. could have bought VMware, or Tehát megtehettem volna, hogy megveszem a if I could have VMware-t, bought WhatsApp, or if I could have WhatsAppot, bought Snapchat, or vagy Snapchatet, tehát valamilyen startup if I céget, could buy like a super high growth digital monopoly or some vagy valamilyen digitális moonshot monopóliumot, thing that would vagy valamilyen dolgot, ami lehet, hogy fölmegy az go to the egekbe, sky, then yeah, maybe that saves the company. és lehet, hogy az megmenti a cégemet. And I'm the guy in 2011 that bought Amazon, Apple, De én az a fickó vagyok, aki 2011-ben Facebook vettem Amazon, Apple, Google Facebook, stock, Google you részvényeket, know, and they all worked out well. And I és mindegyik elég jól alakult. thought the year's 2020, És gondolkoztam azon, hogy hát itt vagyunk, az év 2020, we're at the end of the mobile wave. vége a mobil korszaknak. You know, I tell a story of, I tell a funny story in the mobile wave about my niece on a beach, and she's like,
I don't know, 8 years old. And Tehát egy nevetséges sztorit elmeséltem az egyik unokahúgomnak a strandon, she wants the big 8 éve, apple. And és ő akarta a I Apple-t, said, oh, you want to go to New York City? és azt kérdeztem tőle, hogy akarsz elmenni New Yorkba? She's like, give me the big apple for my birthday. And I said, Tehát add ide nekem a Apple-t a want to go to New szülinapomra. York City? She goes, no, Tehát azt mondja, hogy New Yorkba akarsz menni? I Nem, want the iPad. nem, az iPad-et akarom. And I thought, okay, little girl wants an iPad. Tehát gondolkoztam ott, hogy egy kislány akar egy That iPad-ot, means that the entire world wants this. tehát az azt jelenti, hogy ha ő akarja, akkor az egész világ And this is a akarja, big deal. So és ez elég nagy buy dolog, Apple stock. és akkor vettem Apple részvényeket. Well, in 2020, I'm 2020-ban talking to the same niece. én beszélek ugyanazzal az unokahúgommal, And I said, what do you think? And she goes, és mit yeah, well, I just bought gondolsz? some Amazon stock. Hát igen, pont vettem Amazon részvényeket. And like Amazon's trading at like $3,300. És akkor, amikor beszéltem vele, $3,300 volt az értéke az Amazon Share, you részvényeknek. know, and it just doubled. És azóta is megduplázta az I'm like, okay, árat. well, if 20-somethings now know they should buy Amazon and Apple and Google, Tehát, hogyha ők tudják most is, hogy milyen részvényeket kell venni, this is not a misunderstood ez nem egy félreértés akkor. technology trend anymore. És ez a technológia nem egy félreértelmezett trend. Every Uber driver Tehát minden egyes Uber vezető understands that. So, megérti ezt. so get off the mobile wave. Tehát akkor le kell szállni erről a mobil korszakos hullámról, Get on the crypto wave. és föl kell szállni a kriptó hullámra. It's pretty clear as if you look at the history of humanity and look És hogyha nézed az emberiség at the history történelmét, of science, that great improvements in the civilization a nagy olyan dolgok a emberiség civilizációban, ami javítottak a and the human helyzeten, condition, they're all tied to technology. mind a technológiához vannak kötve. 100%. If you master fire, Ami 100%-ig igaz. electricity, oil, Ugye kezdve a tűztől megyünk a elektromosságra, olaj, higher level mathematics, magasabb szintű matek, these things make a difference. ezek azok a dolgok, amelyek változást hoznak. Antibiotics, Antibiotikumok, unquestionable if you study it. And, you know, on the other hand, there's a lot of other things people engage in. And, és ugye persze vannak más dolgok is, amivel az emberek you know, foglalkoznak. some pursuits, you know, I like art, music, Szeretem én a művészetet és a they're zenét, good. ezek is jók. Politics is like half and half, right? A politikában mindig ugye fele-fele a dolog. Half the time it helps and half the time Fele időben segítenek, fele időben And meg csak ártanak. unclear whether it's hurting when they think they're helping. És még ők se tudják, hogy segítenek-e, amikor éppen ártanak, vagy ártanak éppen, amikor azt gondolják, hogy Or segítenek. whether they're Tehát helping when they think they're hurting. But I think clearly engineering is a better moral high ground. de a mérnöki alap az sokkal jobban és morálisabb alapot To ad, stand on. hogy If I buy it- azon álljál. Én azt gondolom, hogy ezzel az emberrel tudnék óraosszákig jó elbeszélgetni. Lenne miről beszélgetnünk, és remélem is, hogy egy nap találkozunk vele, mert miért ne. Én azt gondolom, hogy az olyan emberek, akik, mint Michael Saylor, látják a jövőt, és hisznek abban, amin tesznek, és cselekednek is, azok lesznek majd a jövőben azok az emberek, akik ezt a bolygót szerintem sokkal jobb helyét teszik. És én nekem hinnem kell ebben, mert alapvetően mindig pozitív vagyok. És ezért gondolom, hogy én követni fogom ezeket az embereket. Tudjátok, nem vagyok pénzügyi tanácsadó, a végén ezt el kell mondanom, mindenki azt tesz, amit gondol, és a végére muszáj elmondanom még egy dolgot, hogy a hasonló gondolkodású emberekkel mindig hatalmas energiák szabadulnak fel, és az emberek nagyon jól érzik magukat. Ezért szeretném, hogyha
hova a francba raktam. Ide. Tehát szeretném meghívni azokat az embereket, akik július 29-én szombaton, tehát ugye egészen reggeltől tartani fog estérig egy kriptó találkozó, tehát itt a most már kedves barátom Denkler Miklós és Szabó Péter meg én magam meg fogunk szólalni. Egy ilyen kriptópartit rendez a Tamás. Ez a weboldal, én ennek a weboldalnak a linkjét betettem a videó alatt, tehát a videó alatt, ha rákattintasz a többre, akkor igen, ott le fognak jönni a linkek, ott látni fogod ezt az oldalt. Itt tudsz majd jelentkezni, lehet kriptóval fizetni, 7000 forint, itt látom, hogy a részvétel 7000 forint, és ugye ebben a részvételében a belépőjegy ára tartalmazza az ebédárát, roston készült vagy rántott csirkemmel, sült burgonyával, salátával, csemegőborkával, üdítővel. Tehát úgy tudom, hogy nem túl sok ember fér ugye oda be, ilyen 70-80 ember, és már jó sok jegyet eladtak. Úgyhogy ha valaki éppen nem valahol a világ másik oldalán van, mert nyaral, július 29-én, azt szeretettel várom ott Szegeden egy ilyen kriptó találkozón, ahol mindenről elbeszélgetünk, és jól érezzük magunkat. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mára ennyit akartam, Isten áldjon mindenkit, és csak óvatosan a coinok világában. Sziasztok!